már több mint 2 milliárd forint hiányzik a fogyasztók által befizetett díj és a költségek között. Ugye nincs normatív állami támogatás, tehát nyilvánvaló, hogy üzleti tervet se tudtunk elfogadtatni a tulajdonos önkormányzatokkal. Augusztusra viszont megérkezett egy jelentősebb támogatás az állam részéről. Igaz, hogy ez csak a villamos energia többletet hivatott támogatni, de ez egy nagy segítség volt, hogy még egyáltalán működni tudjunk. A durván még 1 milliárd forint hiányzik ugye az idei működésünk, ezt pedig úgy próbáltuk áthidalni, hogy a rendkívüli megtakarítási terveken felül még hoztunk rendkívüli megtakarítási intézkedéseket, tehát tulajdonképpen úgy tűnik, hogy le tudunk még egy 5-600 millió forintot faragni, és ez azért fontos, hogy a társaság alaptőkéje az maximum leszállításra kerüljön, és ne kelljen a tulajdonos önkormányzatoknak pénzt is befizetnie a működéshez, illetve az alaptőke rendezéséhez, hiszen nem ők tehetnek a kialakult helyzetről. Hogyan alakult az ivóvíz fogyasztás értékesítés 2023-ban? Azért elég meleg volt a nyáron. Meleg volt a nyáron, de érdekes volt a csapadék eloszlás, úgyhogy egy durván 200 ezer köbméterrel kisebb a, úgy tűnik a fogyasztás, és elsősorban egyébként a lakossági oldalon, ami az egyik oldalról jónak is nevezhető, hiszen a fenntartható fejlődéshez ez jó, az emberek nem ivóvízzel locsolnak. Nyilván gazdasági társaságot furcsán érinti, vagy kellemetlenül érinti, de ha belegondolunk, hogy tulajdonképpen veszteséggel adjuk az ivóvizet, nem is olyan nagy baj, hogy kevesebb a fogyasztás. Sikerült-e ebben a helyzetben bármiféle saját fejlesztést megvalósítani? Nem, hiszen említettem, hogy rendkívüli megtakarítási terv van, illetve a szolgáltatás finanszírozhatóságára koncentrálunk teljes egészében, úgyhogy saját fejlesztés nem történt. Ellenben a víziközmű vagyonon az önkormányzataink különböző támogatások, illetve saját forrásoknak köszönhetően, itt kiemelném Zalaegerszeg megyei város, nagymértékű víziközmű rekonstrukciók történtek, és ez azért nagyban könnyíti a mi takarékos működésünket. Ez a gazdasági helyzet hogyan befolyásolta a munkaerőpiaci folyamatokat a cégnél? Hát sajnos béremelésre idén nyilvánvalóan nem került sor. 19 fő távozott a mai napig ebbe az évbe, és ebből 6-ot tudtunk pótolni szakembert. Nyugdíjazások? Nyugdíjazások ezen felül még, mivel egy elég előregedett szakembergárdával rendelkezünk sajnos, ez még plusz 15 fő. Milyen szakemberek hiányoznak? Elsősorban a fizikai állomány oldaláról hiányoznak szakemberek, úgy, mint vízvezetékszerelő, folyamatirányítási rendszerek üzemeltetéséhez szükséges szakemberek, gépész szakemberek, illetve nagyon fontos ugye az autósofőr, speciális járművekkel kell a csatorna fenntartás és egyéb munkálatokat elvégeznünk. A 12 főből jelenleg 8 fő van betöltve, de 5-en hadrafoghatóak. Régóta napirenden van az ivóvízdíjak rendezése. Lehet-e tudni már valamit róla, hogy várható-e a jövőben? Sajnos nincs hivatalos információnk erről, nem hivatalosan úgy tudjuk, hogy foglalkoznak ezzel a kérdéssel itt 12 év után. Ugye sokszor szóba került ez már, hogyha 20 fillérre többet fizetne mindenki az 1 liter ivóvizért, illetve azért, hogy begyűjtjük a szennyvizet és megtisztítjuk, ártalmatlanítjuk, akkor tulajdonképpen helyén lenne a szolgáltatás, és biztosítani lehetne a fenntartható fejlődést a víziközmű szolgáltatás terén is. Úgy tudom, hogy foglalkoznak vele, mindenképpen ígérik, hogy lesz vízdíj emelés. Információim szerint lakossági oldalon nem, tehát ott marad a befagyasztott díj, de a profitorientált vállalkozásoknakkal előbb-utóbb úgy tűnik, hogy meg fogják fizettetni a szolgáltatás árát. Bízom benne, hogy ez esetleg jövő évben már meg is valósul.